ne utólag tudjuk meg, hogy jó kis est volt, csak nem lehetett hallani semmit. És hát nagyon örülök, hogy ilyen szép számban eljöttek a bemutatóra. Ugye az Ég madarai című kötetet mutatjuk be. Szigeti Kovács Viktor írta a szövegeket, és Makovec Nagy Szilvia készítette hozzá a rajzokat, amelyekből néhányat itt meg is lehet tekinteni. És hát a két szerző ül ott a szélen, a Szilvia és a Viktor, és nagyon nagy szeretettel köszöntöm Csányi Vilmos írót, etológust, aki azt gondolom, hogy sok érdekességet fog tudni mondani nekünk. Mindenki készült valamivel, és a Viktor megkért, hogy a szövegeket majd én olvassam föl. Úgyhogy néhány szöveg is elhangzik majd a könyvből, illetve bárkinek bármilyen kérdése van, azt tegye föl, jó? Tehát, hogy ezt nyugodtan lehet közben is kérdezni bármiről. És még annyit kérnek, hogy a telefonokat kapcsolják ki. Volt már olyan, hogy a fellépőknek szólalt meg, tehát, hogy... Úgyhogy köszönöm szépen, és akkor fel is kezdjük. Először Viktorhoz fordítja, itt a könyv, azt természetesen meg lehet vásárolni kedvezménnyel, és a szerzők dedikálják a végén. Ezt majd azért mondom, mert általában el szoktam felejteni elmondani, de természetesen a szerzőket majd el lehet kapni egy dedikációra. A Viktort kérdezem először, hogy jött ennek a könyvnek az ötlete. Ugye az ember sok mindent írhat, mesét, ugye te többféle műfajban alkottál, drámát, akármit, hogy tulajdonképpen nem árulunk el nagy, hogyha azt mondjuk, hogy nem létező madaraknak a természetrajzát írtad meg. Ez hogy jött az ötlet? Nekem ez mindig úgy jön, hogy egyik könyv hozza a másikat, épp egy ifjúsági regényen dolgoztam, az a cím, hogy Luna gyermekei, ami a Góják mítoszát építette volna föl, és miközben olvastam különböző Góljákkal kapcsolatos hiedelmeket, találtam egyéb madarakat is. És egyre többet találtam, és a mítosz, meg a mitológia, ez mindig érdekelt. És akkor eszembe jutott, hogy ilyen kötet még nincsen, ahol kifejezetten madarak lennének összegyűjtve, melyek vagy mitológiákban, vagy pedig különböző népi hiedelmekben szerepelnek. És akkor ezt egy izgalmas feladatnak találtam, és akkor elkezdtem összegyűjteni őket. És áruld el, hogy hány darab szerepel a könyvben, és hogy csak ennyi van, vagy pedig azért erősen szelektálni kellett? Nem kellett szelektálni. Az a baj, hogy ugye itt vannak ilyen nyelvcsapatok, tehát nem tudok se a görögül, se a latinul, hogy biztos, hogy többet lehetett volna találni, de ahogy én csak így angolul, magyar nyelven próbáltam összegyűjteni, így ezt a 35 darabot sem volt egyszerű megtalálni. De nyilván léteznek még, gondolom én. Sőt, azóta is találtam a darabokat, mert most meg a következő részt írjuk, a víz alatt élő állatokat, és már futottam bele újra madarakban. Értem, tehát egy bővített kiadás esetén újabb madarakat kell. Ja, és Szilvia már az volt, itt az a három rajznak nevezhetem őket, vagy grafik rajz, köszönöm, hogy ez a három rajz, ez például nincs benne a könyvben, de egyszerűen annyira elkapta Szilviát a gép színhalát, és egyszerűen nem tud leállni a képzeletbeli madarak rajzolásával, úgyhogy rögtön hozzád fordulok a kérdéssel, hogy azért te sem vagy kezdő a képzeletbeli állatok megrajzolásában, ha jól tudom. Igen, túl vagyok már egy Borges könyvön. Az a baj, én nem szoktam emberek előtt beszélni, úgyhogy most egy gyufa alapot öltök, hogy vörös a fejem, viszont ezt nézzék el nekem. De jól szóval, megy. Hogy, tehát, köszönöm hogy... szépen, annyira hozzáköztem. Szóval, hogy... Szárkás. Szóval, hogy volt már egy Borges könyv előtte, ami csak 120 darabot tartalmazott, 120 képzeletbeli mutatóban, viszont volt mindenféle, nem csak madarak, hanem víziek is. Tengeri, szárazföldi, légi, mindenféle tűzi, a vízi után ez így jó. Szóval sokféle lény volt benne, úgyhogy van már tapasztalatom képzelt lények rajzolásában. És ehhez vannak minták, tehát hogy tudjuk, hogy azért nyilván a Sphinxről elég sokféle ábrázolást láthattunk, de hogy például a kedvencünket, nem tudom, van-e valaki, aki az izlandi nyelven járatos, de Krasvelg, nem madarat például, nem tudom, hogy vannak erre adataink, hogy körülbelül hogy néz ki ő, vagy ez teljesen a képzelet szülemi? Hát a szövegekben mindig vannak pontok, amikhez lehet kapcsolódni. Ennél a könyvnél figyeltem arra, hogy lehetőleg minél több fajta madár legyen. Tehát legyen bagoly alakú, szárcsa alakú,
legyen ragadozó, legyen maradó, az egyik kedvencem. Szóval minél több, és ehhez az északi madárhoz nagyon illett a baholy. A kis kerek arcában, az előre néző szemeiben. Tehát van miből dolgozni, és az adott esetben valós madarak is. Igen. Én ehhez hadd tegyek valamit hozzá. Egyszer kaptam a Szilvitől sok évvel ezelőtt egy csikút, egy grafikát, kicsit, akkor egy csikút. És az ott lógott a egyik szobánkban, és jött egy barátunk, egy restaurátor, jó meg restaurátor, és nézi a képet, és mondja, hogy milyen érdekes, hogy ez vajon, ez egy akvarell. De ez egy grafika. És akkor elnézést kért, és lerohadt a kocsijához, és feljött egy ekkora nagyítóval, megnézte, összecsapta a kezét. Ez finomabb, mint egy Dürer rajz. Na, ezek is ilyenek. Bocsánat. Igen, ezt akkor később terveztem, de ez nagyon jó felvetés, hogy akkor mesél már el, hogy ezek a rajzok hogy készültek, mert egyszerűen, hát igen, Dürer azonnal eszünkbe juthat, hogy ezek ilyen valami, tényleg ezek a régi metszetek jutnak az ember eszébe, de nyilván más forrást is használtál. Hát mindennek az alapja az ólombalag, azt hiszem ez, az ólombalag. Mert hogy ceruza kell hozzá, papír, meg idő. Hát ilyen egyszerű, akkor bárki elkezdheti, köszönjük szépen, de hát hogy ezek rendkívül finom, tehát hogy egy kép az körülbelül mennyi, most csak hogy el tudjuk képzelni, hogy ez hány ceruzavonás vagy. Matekból rossz voltam mindig. Azt lehet tudni, egy milliós szám. Elolvasom azt a szöveget, amit kapok, és azban próbálok valami hordót találni. Nem mindig azt, hogy miféle madár legyen, hanem lehet, hogy csak egy mozdulat kell hozzá, vagy egy érzés, ami éppen akkor eszembe jut, és akkor általában elmegyek teljesen más csinálni. Kitakarítom a rókákat, vagy ások, vagy takarítok, vagy lehet, hogy alszom. És akkor ezen gondolkozom, és megfogom a kis A4-es papíromat, és most figyeltem arra, hogy ezek az A4-es papírok szépen megkomponáltak legyenek. Váltatokat csinálok. Egy kézről, egy szemről, és akkor úgy elindul ez az egész dolog, hogy én akkor megrajzolom azt, ami benne van a fejemben. 0-3-as szerzőszak. A szövegekhez, Viktor, mennyi idő kellett? Tehát, hogy ahhoz, hogy megérdezik, egyébként rövid, tehát ezek ilyen adott esetben csak 3-4 mondat, van mondjuk egy hosszabb bekezdésnyiek ezek a szövegek. Mekkora kutató munkát igényelt ezeknek? Mert ugye mondtad, hogy angol és magyar forrásokból dolgoztál, ahhoz, hogy megszülessen ez a pár mondat, ahhoz hány órát vagy hány napot kellett adott esetben kutatni? Tehát a madara válogatja, és mérjem, hogy ez nem egy tudományos munka, hanem bőven kiegészíti az én fantáziám. Ez azért nem akkora munka, mint a tiéd. Simurg az nagyon jó példa. A Simurg az egy olyan madár, amelyiknek szó szerint könyvtárnyi szakirodalma van perzsa nyelván. Borges is így volt. Én nagyon is nagyobb, ez is lehet menni. Tehát a magyar perzsát is meg kellett volna tanulni. Meg kellett volna tanulni, de ő neki magyarul, angolul is hatalmas a szakirodalma van. És akkor elolvastam, és ugye a számomra legszimpatikusabb értelmezést választottam ki, amihez hozzátettem igen magamért. De van olyan madár is, amivel csak ilyen utalás szintjén találkoztam, és ott az egészet én találtam ki. Hát ilyen író révén ez nem probléma, tehát hogyha a fantáziára kell hagyatkozni, akkor nem tudom, 10 perc. Nem végeztem én alapos munkát. Tehát van még 10 perc, van amelyiknél lehet, hogy jóval több. Nagyon jó, hogy említetted említettétek ezt, hogy adott esetben le van már írva egy állat, és akkor most egy kicsit a könyvet félre rakjuk, és áttérünk a következő témára, ami egy játék lesz, fel fogok olvasni egy szövegrészletet, és hogy kitalálja, hogy ki írta ezt, az a Corvina kiadótól majd választhat egy könyvet. Azért a rókáról szól ez a szöveg, mert a Szilvieknek a két rókája van otthon, ugye? Akik tulajdonképpen házi állatként viselkednek, és egy rókás kitűző
is van rajta. És ez egy olyan alkotás, ami leírja a rókának a viselkedését. És mondom, aki kitalálja, hogy ki írta, az nyereménye. A róka a szőlőnek ártalmas, mert a gerezdeket megeszi. Ravasz és család állat. Mert ha ehetnék, úgy tetteti, mintha alonnék, vagy mintha megholt volna, hogy így körüle játszadozó madarakat megragadhassa. A megfáradt nyulakot is megfogja. Jégen akar már által menni, először fülét a jégre teszi, úgy próbálja meg, ha elég erőse. A honnem lévő hörcsögöknek likait ganajával berúntítja, hogy más új likakot kényszerítetnek válni. Hogy halakot, kiket igen szeret foghasson, farkát a vízbe bocsátja, melyre ha érzi, hogy rák vagy halakat igen sebességgel kirántja. A darázsuk fészkébe, hátra mászván, farkát betolja és őtet oda be meghadarván kivonja, és sok ráragadott darazsokat falhoz vagy fához csapja, hogy így őköt megölvén megehesse. E cselekedetitől meg nem szűrik, valamíg az egészet kiüríti. A süldisznónak is nagy ellensége, mivel az is nem gyűlöli a szőlőt. Ez azért őt látván bevonja magát, kit a róka reálhúdozván megöl. Mikor az agaraktól üzzettetik, büdös szelet bocsát az alfelén reájuk, hogy őköt magától eltéríthesse, melyekkel bátorságosan is szembeszáll. Betegségét a fenyőfa könyvével gyógyítja meg. Nem tudom, a rókáit, aki így viselkednek, de esetleg van-e valakinek tippje, hogy ez mi ez a könyv? Hát hozzátartozók nem érnek, nem haragudj, bocsánat. Na jó, tessék. Nincs más, úgyhogy akkor parancsolj. Miskolc Gáspár? Nem. Nem, aztán. Még valakinek esetleg még egy utolsó tippet elfogadom. 1653-ban született a mű. Többen mondták egyszerre különböző sebességgel, nem értettem. Nem? Jó, Apáczai Csere János, nagy enciklopédia. Magyar enciklopédiájából származik a szócikk, és ugye ez egy természettudományos munka, és hát a rókáról egész érdekes dolgokat olvashatunk benne. Tehát például ez, hogy a farkával kifogja a halakat és a rákokat. És akkor itt most már Csányi Vilmoshoz fordulok, aki hát ugye azt gondolom, hogy mindenki ismeri a természetesen a kutyákkal végzett munkásságát, ezért talán a róka egy kicsit közel áll a kutyához, bár lehet, hogy ezért hamarosan kikapok. De itt a kérdés a következő, hogy ugye nyilván ebben a könyvben képzeletbeli állatok szerepelnek, de ebben a leírásban, amit itt felolvastam, azt gondolom, hogy ezek ilyen képzeletbeli, meseszerű vonások, amivel a rókákat felruházták. És hogy a kérdésem, hogy mikortól mondhatjuk azt, hogy egy természettudományos munkában, amit abban a korban természettudományosnak szántak, hogy valószínűleg tudták, hogy ezek a dolgok kicsit meseszerűek, vagy ezt teljesen tökéletesen elhitték vajon ezek a tudósok. Tehát, hogy amikor ezt leírták, akkor meg voltak róla győződő, hogy a róka az így, például így vadászik. Na, hát nekem kötekedő természetem van. Ugye az első kérdés, hogy mióta vannak tudósok. Tehát ugye ez a dolog nem úgy kezdődött, hogy születtek tudósok, rájuk volt valahogy írva, és akkor azok tanulmányoztak valamit, és abból lett a tudomány, hanem mondjuk ilyen 1500 éve szerzetesek elkezdtek foglalkozni azzal, hogy az emberek mit gondolnak különböző állatokról. Na most képzeljünk el egy szerzetest valamilyen elhatárolt kőépületben, aki tudott írni. Ha tudott írni, olvasni, ellátták, akkor biztos, hogy nem szaladgált állatok után az erdőben. És a szalaggát is véletlenül egyszer mindenkorában nem találkozott azokkal az állatokkal, amikről írt, hanem megkérdezett valakit, aki természetesen szintén nem látott ilyet, hanem ő is megkérdezett valakit, és ugye 4-5 kérdező a láncba
volt, és az az ismeret, ami esetleg az első olyan embertől származott, aki tényleg látott egy ilyen állatot, az mire eljutott az írni tudó derék szerzeteshez, hát az bizony átalakult. Gyerekkorunkban sokat játszottunk olyat, hogy 20 ember egy sorba áll, és súgnak valamit az első fülébe, és akkor tovább kell adni, és akkor a végén megmondja, hogy az utolsó mit hallott, és mindig fergeteges humor forrása az, hogy minden jó ki belőle. Ez igazából az egész emberi tudás ilyen hiedelmeken alapszik. Tehát hallunk, változtatunk rajta, továbbadjuk, változtatnak rajta, esetleg lecsírják. És az egész emberi tudás ilyen, egy hosszú szelekciós folyamat van, működik, ami ebből kizárja azt, ami helytelen. Ugye a biológusok számon tartanak egy könyvet, és mindjárt fogok belőle egy néhány sor felolvasni, ami a biológiai tudásnak a legelső hiteles forrása, és olyan időszámítás előtti 4-500. Évben zsidó és görög tudósok, idézőjelben a tudós, írták össze azt, amit az emberek az állatokról gondolnak, mert miután ez le lett írva, ki lehetett később nyomtatni, pár száz év múlva, a leírt forrás az egy fiziológus néven, tehát a fiziológus az a természetkutatónak felel meg, tehát a fiziológus, amit az állatokról tud, de ez nem egy ember, hanem általában, amit az emberek különböző állatokról gondolnak, tudnak, és a leírásnak nem az volt a célja, hogy most mindenki megismerkedjen egy állattal, és tudja, hogy hogyan él, hogyan, milyen a teste, hogyan működik, milyen viselkedése van, milyen szokásai vannak, egyáltalán milyen környezetben él, hanem a rövid leírás célja az volt, hogy valamilyen erkölcsi tanúságra mutasson rá. Tehát az állatok azok mindig az ember jó és rossz tulajdonságait személyesítették meg, és arra szolgáltak, hogy felhívják a olvasó vagy a hallgató figyelmét arra, hogy milyen erkölcsi problémái vannak az embernek, és ezt az állatokban is bele lehet látni. No, hát egyet a felolvasok, ez a vidráról szól, ez a 25. állat ebben a bestiáriumban. Van egy állat, amelynek vidra a neve. Olyan az alakja, mint a kutyájé, és átállsz ellensége a krokodilnak. Amikor a krokodil alszik, nyitva tartja a száját, a vidra ekkor fogja magát, bekeni egész testét agyaggal, majd amikor az agyag megszárad, a krokodil szájába veti magát, és szétvágja testének minden üregét, felfalja a belsőjét. A krokodil a sátánhoz hasonló, most jönnek a tanúság. A vidra pedig a mi üdvözítünk személyére értendő, mert a mi Urunk Jézus Krisztus is a földből való teste töltött. Magára, amikor alászállott a pokolra, és megoldotta a halál fájdalmát, így szóván a fogságban lévőköz, jöjjetek ki, és azokhoz, akik sötétben ültek, lépjetek elő. Tehát ugye van egy lehetetlen történet, és van hozzá egy erkölcsi tanúság, és igazából ez a fontos. Még egyet bemutatok, mert ez nekem nagyon tetszik, és egészen rövid, és azt mutatja, hogy igazából a hiedelmek első életének első periódusában nem sokat törődnek azzal, hogy egy ilyen hiedelem az most igaz-e, valódi-e, valóban úgy van-e, hanem úgy veszik, hogy ezt valaki mondta, látta, leírtuk, akkor meg van örökítve, és olyan, ami ennek le van írva. Ez a 21-es a bestiáriumban a mennyétről. A törvényben ez áll. Ne egyél mennyétből és semmiből, ami hozzá hasonló. A fiziológus szerint a mennyét szájával fogad meg a hímtől,
és vámhessége végén a fülével szül. Bizony rosszul teszik, akik a fülükön átszülnek. Én is óvom ettől a közösséget. Vannak néhányan, akik a gyülekezetben a mennyei kenyérből esznek, és eltávozván kivetik fülükből az igét, akárcsak a tisztártalan mennyét, és mint a siker ásfis, fülükbe dugják. Ne egyél hát a mennyétből és semmiből, ami hozzá hasonlod. Na, hát ez egy évszázadokon keresztül érvényes biológiai állattani leírás tartalma a mennyétről. Ahogy a krokodilról szó volt azért, akkor ezt képest, amikor Misi Bókus a tárcsáját belalakja a krokodil szájába, akkor az is olyan elrugaszkodott gondolat. Ilyen, de ebben mindent lehet. Akkor valószínűleg a bennünk élő Dózsa László, aki minél érdekesebb történeteket szeret mesélni, tehát hogy azt gondoljuk, hogy egy ilyen esetben nem a valóság tartalma az érdekes, hanem a maga a sztori, és minél érdekesebb, tehát a fülén szülő mennyét, az tényleg Ne, én már nagy kedvencem, és bennem van a CET is. És a CET-ről azt írják, hogy több mérföld hosszú, a torka szűk, ezért csak kisebb állatokkal tud táplálkozni, melyeket kellemes lehelletével csábít magához. Beszélgetünk, hogy meg kell rajzolni, tehát hogy nem szűrünk fülön át. Pedig érdekes. Akkor csak vennesen rajzolod meg a mennyit. Azon is megelégszünk, úgyhogy... Hát igen, ez, belegondolunk, ugye ott vannak a régi hajós ábrázolások, hát minden esetben ilyen tintaharra, vagy nem tudom, mire emlékeztető hatalmas lények rántanak le komoly többárgocos hajókat, és ez egy, hát ezt évszázadokon keresztül ezt tökéletesen elhitték, és úgy tartották, hogy ez létező. Van-e olyan képzeletbeli állat, ami elrugaszkodhatunk egy kicsit a madaraktól, és akkor utána rátérünk a könyvre, hogy ami tényleg ilyen személyes kedvencetek, és azt mondjátok, hogy ez az a képzeletbeli állat, akit nagyon jó lenne egyszer látni, találkozni vele, lefotózni, és mindenki tud. Azért nehéz erre válaszolni, mert ahogy mondtam, én már rajzoltam 120-at. Plusz ez a 35-et. Akkor abból melyik neked esetleg melyik a kedvenced? Tehát azt mondtad, hogy otthon jó lenne a két róka mellett egy yeti, vagy a Loch Ness-i szörny a kertitóban. Nem tudok rá válaszolni. Én egy falkát tudnék elképzelni, ott bandáznak a kertben. Tehát több ilyen képzeletben én. Egy állatkertet el tudnék képzelni. Az érdekes. Jó, hát akkor... Nekem a szimbólum, de ez tényleg érdezik. Nagy Sándor is találkozott fel a Perzsiában. Csak meg kell találni a sivatagban. Akkor a szimbólum annyiszor szóba került, hogy akkor szerintem őt mutassuk be, de sajnos a rajz az nincs itt, ugye, a szimbólumnak a rajza, úgyhogy mindenki képzelje el magának, és akkor rajzolja meg. Akkor olvassam én. Egyesek úgy vélik, hogy kettő van belőle, mások azt tartják, csupán csak egy, a jóságos szimurg. Ennek a hatalmas kutyafejű és sastestű madárnak a testét csillogó aranytollak borítják, amikor belesüt a nap a szemedbe, valójában szimurg repül át az égen, és aranytollainak csillogása kápráztat el. Szimurg egyidős a világgal és az élet fáján. A lenti és a fenti világot összekötő fáról már mindenki hallott, de még senki sem látta. Az északiak az ő sűrű erdőikbe képzelik, míg a déliek a saját pusztáik egy ismeretlen sarkán találnak helyet neki. Minden esetre szimurg a fa koronáján rak fészket, pontosan azon a helyen, ahol az élet vize gyöngyözik. A madár ebből a fenséges magasságból szegényi az életet, azt, ahogy a világ halad a maga együgyű útján. Ha valakit igazságtalanul szenvedni lát, akkor a csőrébe vizet vesz és meggyógyítja az elesettet, sőt, akár a halottakat is képes feltámasztani. Ő a jóságos szimurg. Néhányan azonban bizonyosra veszik, hogy létezik egy gonosz szimurg is, aki a halál fáján lakik.
Mások szerint az élet fájának gyökerei között egy sötét odúban fészkel. Ami biztos, hogy időről időre kiszemel valamit az élők közül, a fészkéhez viszi a szerencsétlen, és az idők végéig kínozza. Döntése akár a véletlen, se jó, se rossz tetteinkhez nincsen köze. A gonosz szimurtól a fekete, mint az éjszaka, látni nem láthatod, mert sem nappal, sem holdfénynél nem repül. Hát azt, annak a változatnak drukkolunk, hogy csak egy szimurt, és ezt meg lehet szavazni. És akkor a könyv előjáróban az Ég madaraihoz című előszavát olvasnám föl. Ezt egy névtelen apát írta a Melki apátságban 1632-ben, azaz szinte majdnem egy időben ami tartozik hozzá egy előszó. A nap megerősíti a sas szemét, de megégeti a halandókét. Az évek elszálltak felettem akár a képzelet madarai, miket egész életemben gyűjtöttem. Ahogy egyre jobban közeledni látom a napot, amikor én is az égbe emelkedek egy láthatatlan, mindentől bölcsebb madár karmaikhoz, úgy döntöttem, hogy kutatásom eredményét mégis elérhetővé teszem a világ számára. Bevallom, még most is, ahogy ezeket a sorokat írom, bizonytalan vagyok afelől, hogy érdemes-e tudnia, és érette a világ arra, hogy megtudja, él rúg, garuda vagy szimur. Nem hiszem. Akik találkoztak már a különös madarak valamelyikével, tudják, miről beszélek. Az a madár, amelyik a képzelet és a valóság határára rakott fészket, olyan tojást költ, amitől bizony az egyszerű halandó könnyen az eszét veszti. De talán mégis jobb tudni, hogy nem csak a vadgerle, a sas vagy a bagoly birtokolja ránk nehezedő végtelen égboltot, hanem olyan madarak is, amelyek az isteni teremtés bölcs ranglétráján, az ember fölött foglalnak helyet. Kötelességemnek tartom leírni, hogy nem találkoztam az itt következő összes madárral, sokról régi kolostorok és a világ előrejtegetett könyvtárak orosodó dokumentumai közt olvastam, és szorgalmasan összegyűjtöttem mindent, amit róluk tudni érdemes. Nyájas olvasó, végül hadd szolgáljak egy jó tanáccsal, mielőtt számba veszed ezeket a különös lényeket. Némelyik már félelmetes, és jó magam sem szívesen találkoznék sokukkal, azt hiszem, mindegyik őjük az ember okulására van teremtve. Útmutatóul adom most közre természetrajzukat arra az esetre, ha találkoznál valamelyikünkkel. Ez a szép izlandi nevű madár a H betűnél találják meg, többször nem próbálom kimondani, őt itt találjuk. Szép. Nem ő? Vagy ez az új? Új rajz? Igen. Ne emeljük, vagy... Azt azért szerintem te menne, hogyha te érted le, akkor... Mutassuk meg, hogy körbe, hova. Jó. Chris Feldman. És ez egy új rajz, a könyvben szereplő változata ott látható, de itt ez most a ilyen extra közönség egy extra kapcsolat is. Nincs itt? Ja, nem, bocsánat, hülyeséget beszélek, igen. Akkor itt a másik változata. A messzi északiak emlegetik a madarat, amelyből csak egy van, öröktől fogva létezik, és örökké létezni is fog. A vadnépek úgy tartják, hogy valahol a fagyos tengerből kiemelkedik egy kopár szikla, az Yggdrasilon, ez a hely pedig nem más, mint a világ vége. A sziklán túl nincsen semmi, csak a végtelen üresség. A szikla tetején az idők kezdete óta ott ül egy madár, a hatalmas. Hogy ez az óriás fenevad él, onnan tudni, hogy fagyos szél jön a tenger felől. Ha ő hatalmas szárnyait széttárja, szél kerekedik, ha pedig felszáll a szikláról, melytől soha nem szabadulhat egészen, és tesz egy költ az ormotlan semmi fölött, akkor beköszönt a tél. Úgyhogy azt hiszem, most akkor a mostani időjárásra való magyarázatot megkaptuk. Ugye, még esetleg valami háttérinformációt, Viktor, tudsz mondani róla, ami esetleg kimaradt az ő jellemzéséből, és mondjuk
mindent belefoglaltál, amit tudni érdemes róla, az ennyit tud. Ennyit tud, tehát ott lakik a vég, gyakorlatilag a semmi szélén, és időnként csak a szárnyaival, és akkor jön a hideg. Saéla következik, aki viszont itt van. Őt is körbeadjuk, vagy segítesz nekem? Egyesek úgy vélik, hogy Saéla nem más, mint a nagyszerű Garuda másik megnevezése. Ez meg kell venni a könyvet, hogy ki az a Garuda. A szúfi bölcselő, a Fariduddin Attar azonban világosan kifejti, hogy Saéla még csak távolról sem rokona a nemes madárnak, hiszen már megjelenése is egészen más. Borzalmas alakjában ugyanis az ember és a madár keveredik, bár tény, hogy neki is ragyogó piros szárnyai vannak, csak hogy emberi karon hordja tollazatát. Fejének formája szintén emberi, csak hogy madárcsőrben végződik. Aranyszínű teste ugyancsak emberére emlékeztet, de lábai karmos madárlábak. Bár megjelenése félelmet keltő, viselkedése korán sem az. Ha alszol, könnyen előfordulhat, hogy ő vigyáz rád. Ha álmod kivételesen szép, s oly valóságos, hogy felébredvén visszakívánkozol az éjszakai ábrányaidba, bizonyos lehet benne, hogy ez a rút madárszerű élőlény járt nála. A tapintatos madár soha nem megy be zárt házba, de ha éjszakára nyitva hagyod az ablakot, könnyen lehet, hogy meghívásnak veszi, ilyenkor a párkányal telepszik, és szép történeteket dúdol az álmodónak. És végül Szirén, szintén szerepel itt. Igen. Hát őt azért sok helyről ismerhetjük, ugye de itt sokféleképpen értelmezik a szirénet, itt következik az egyik. Sokan úgy tartják, hogy ez a különös és felettébb veszedelmes élőlény félig ember és félig hal. Lehetséges, hogy ilyen formában is létezik, de többen beszámolnak a szirén rút félig ember és félig madár alakjáról. Felső teste emberi, aztán köldöktől lefelé madárként folytatódik. A jámbor tudós Philippe de Taon a 12. században egy olyan élőlényt is papírra vetett, mely úgy fest, mint egy ember, de madárlábakban és halfarokban végződik a teste. Egy valami azonban közösen a szirének természetrajzában, vágykeltő lágy női énekükkel magukhoz csalogatják, aztán szétszaggatják az oktalan halandót. Sokan vesztek már oda a szirének miatt, így légy bölcs, nyelves olvasó, ne keresd világi örömöket, s ne hajszold a vágyaidat, mert veszted remél utoléredőket. Az erkölcsi tanulság itt is elhangzott, ahogy a régieknél. Képek ugye körbejárnak, meg lehet tekinteni az itt lévőket. Van-e valakinek valamilyen kérdése az itt lévőkhöz? Nincsen. Köszönöm szépen. Nektek van-e még valami, ami bennetek maradt, szeretnétek kiegészíteni? Rajzolhatnék már. Írjon az írót. Ja, a Szilvia felszólította az írót, hogy írjon, és ő akkor rajzolni fog, igen. Meglátjuk, hogy ez egy gyönyörű barátság kezdett. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy ilyen sokan eljöttek és meghallgattak minket, és akkor a szerző páros